Hello, szevasztok, én Vanfireman vagyok, és ez itt egy textúrapak berakós videó lesz, hogy hogyan kell berakni a mesteremcébe textúrapakkot. Hát most itt el is kezdhetjük ezt a videót. Ugye rá kell menni a Google-ra, de nekem a Firefox is úgy tök mindegy. Most ültöges szépen egyet. Hát persze, hát miért ne? Hát csak hadd töltögessem már. És akkor itt beírjuk azt, hogy textúrapack. Textúrapack. Enter. Ugye itt textúrapack. És itt van, hogy Minecraft Texture Pack, Minecraft Treasure Pack. Az a legelső, és itt rá is kell menni. És kidobni a Minecraft Texture Pack texturepack.com-on, és itt bármelyiket kiválaszthatjátok magatoknak. Én, hát most például ez csak egy ilyen vidis textúrapak, különben ez egy kaki, tehát ezt nem is használnám. Meg is mutatom-e? Hát igen, ezt valószínűleg nem használnám azért mesteremcén így textúrapakban, amikor vidizni akarok majd Frapsen. Csak most Bandicam-mel vagyok, mert még nem tudom, hogy Frapset letöltöm, az kidob 7 oldalt. Az így szar. Na, ugye le is töltötte. Tele klik, és itt megnyitani a szarnál. Itt ki kell x-elni mindent, kivel ezt. És ide beírjuk azt, hogy százalék updata, mi van? Updata, százalék updata, százalék, és itt enter. És ugye itt van az, hogy mesteremcé, és itt van az, hogy Treasure Pack. És itt vannak ezek a cuccok, tehát a texture pack-ek, kivéve az Astus, mert ez nem texture pack, meg ez sem. És most megmutatom, hogyan kell törölni, például én másolt ezt a, hát nem tudom, melyiket töröljem én most, például törlöm ezt az, ezt a papár cuccot, azt itt, ugye itt van törlés, és itt törlés, és akkor itt van a file mappa, ez a kettős pontos kis zöld mappa, és itt van az a Bluebeard, és így azonnal, hát így már rá lesz jobb, itt kell nektek, és át kell húzni. És kész is van. Itt ki lehet x-elni mindent, és most benyitom a mesteremcét, hogy el is higgyétek, hogy ez igaz, addig vágunk egyet. Szevasztok, újra itt ugye, és most be is léptem a mesteremcébe, ami persze nem maradott egy ideig, ez a Live HD, bocsánat. És ugye kiveszük a Live HD-t, és itt van a Bluebeard. Tehát úgy tűnik, hogy sikerült. És itt erre rámt kell a cuccra, és így lehet visszaállítani oda, ide, oda, de én most barátom, hogy el is higgyétek. És itt, hogy kész. Vagy Don, ahogy ti használjátok, és itt van. Mi van? Ezt halljátok? Hát ennek a buzis hangja van. Ez mi szar. És akkor megnézem. Tehát ti is látjátok majd, hogy milyen textúrapak. Ha az aztán kicsit. Ez az Ender Chest. Hát az kemény. És itt van egy harci cuccok. Mely az FPS-on. Onyád, de még az FPS is így mutatja. Elég szar. És ilyen egy hákány, ilyen kard. Jaj, de buzis. Hát elég erős kard. Ez ilyen cuccos. És ő itt fishing röd. Meg hát minden szar itt van. Isten tőle. Akkor anyád. És hát a vidi ennyi is lett volna. Hát ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, vagy dobjatok egy lékeót, mert az, hogy nekem annyira tetszik és örömet hoz húsvétra. Mert húsvét van, pont ez húsvét. Tehát, ha tetszett, iratkozzatok fel, vagy dobjatok egy lájkot. Sziasztok!